Szavazni fogunk az elején és a végén is, tapssal. 2 állítás lesz, és egyik és másik mellett lehet szavazni. Ki mit gondol arról, hogy a kínai autóipar maga alá gyűri az európait? Ez egy ilyen közepesen gonosz kérdés tekintve, hogy aki annak tapsol, hogy alágyűri, az nem biztos, hogy annyira szereti az európai autóipart, de tegyünk egy kísérletet arra, hogy ki az, aki szerint így van ez, taps most. És ki az, aki annyira optimista, hogy azt gondolja, hogy ez nem fog megtörténni, nem gyűri maga alá, taps most. Hű, köszönöm szépen, azt látom, hogy azért elég közel van egymáshoz a 2 eredmény, de egyelőre az tekintetben optimista európaiak vannak többségben. Lehet a végén majd kérdezni is, és újra szavazni, hát ha változott az álláspontotok. Addig is a 3 vendég, a 3 vitapartner, akivel ezt meg fogjuk beszélni, egy ökológiai közgazdász, egy közgazdász, podcaster és egy autópiaci szakember, szakértő. Fogadjátok sok szeretettel és tapssal Köves Alexandrát, Pogácsa Zoltánt és Várkonyi Gábort. No, próbáljuk tényleg hergelni a hangulatot, ezért aztán erőre is elnézést, udvariatlan lesz a sorrend, mert arra jutottunk, hogy Gábor állításai azok, amivel a leginkább szembe lehet állítani azt, amit ti gondoltak. Úgyhogy azt szeretném kérni, Gábor, hogy igazíts el minket kicsit, hogy a vaktérképre tegyük fel a címkéket egyáltalán. Ennek a kérdésnek a kontextusában kik versenyeznek? Tehát mi az európai autóipar, és kik azok, akik le akarják gyűrni? Mert ez nem csak Kína, és mit jelent itt Kína? Madártávlatból egy kis történet arról, hogy hogyan néz ki az autóipar. Az elmúlt 100 évben azért alapvetően a nyugat határozta meg természetesen az autóipart. Ebbe bele lehet venni mondjuk az észak-amerikai piacot, de természetesen, tehát én nyilván ebből a perspektívából így beszélek erről, azért a muzsika Európában zajlott. Tehát aki versenyképes autót gyártott, az Európában mérettette meg magát, és ami Európában működött, az működött a világ többi piacán. Voltak mindig olyan hullámok, amikor kaptunk ki hívókat, először természetesen Japánból, akik természetesen még egyszer fel is nőttek ez a feladathoz, sőt nagyon sok technológia tekintetében diktálják a tempót a mai napig. Koreai autógyártás értelemszerűen nagyon-nagyon erős szereplője lett a világ autógyártásának, Észak-Amerika mindig egy külön történet volt, és volt valamikor a 80-as évek eleje felé egy jelentős expanzió Európából, leginkább a német autóipar irányából Kína irányába, akik először értették meg, hogy ez egy lényegében korlátlan piac, legalábbis évtizedekig annak tűnt, és egyszerűen lefölözték értelemszerűen az autóra vágyó kínai piacban rejlő lehetőségeket, hatalmas profitot generálva Európába, tehát Kínából Európába történt a pénzáram lényegében. Kínának viszont értelemszerűen nemzeti büszkeségből is, és jól megfontolt gazdasági érdekből is nagyon-nagyon fontos volt, hogy azért ez nem maradjon így. A kínai vezetés az autóipart, mint stratégiai fontosságú iparágat kijelölte elég régóta, és egy eléggé jól tervezhető és definiált vonalon van annak érdekében, hogy ezt a belső égésű technológiát, amiben képtelenek voltak konkurálni, vagy legalábbis 20-30 év még kellett volna ahhoz, hogy szemmagasságban legyenek az autóipar többi részével, ezt kihagyják, és egy elektromobilitás súlypontú autóipart hozzanak létre, amivel aztán visszajönnek Európába, és letarolják az európai autóipart. Nagyon egyszerűen így lehetne fogalmazni a dolgot, úgy, hogy az a pillanat, amikor elkezdték kiszorítani az európai autógyárt, sőt a nyugati autógyártókat, inkább így fogalmazok, Kínából, az már elkövetkezett. Nagyon módszeres és nagyon egyértelmű piaci hódítás van a saját autópiacokon. Hogy szavaztál volna? Én úgy szavazok, hogy az innovációnak egy jelentős része az még mindig Európában történik. Ugye az európai K+F kiadás harmada az európai autóiparra. Ember nincs, aki ezt letapsolná. Ezzel együtt azt gondolom, hogy Európának nagyon jó esélyei vannak arra, hogy állja a versenyt. Ez egy dolog kell, egy némiképpen támogató politikai közhangulat az európai autóipar számára. De mit kéne támogatni ennek a közhangulatnak? A technológia semlegességet. Jelenleg egy eszköz van kijelölve arra, hogy küzdjünk a klímaváltozás ellen, ami egy technológiai értelemben definiált módja annak, ahogyan az EU ezt elképzeli. Az elektromos autózás, és én azt gondolom, és a világ többi része is azt gondolja, hogy nem ez az egyetlen egy megoldás arra, hogy ebben sikereket érjünk el, viszont ha mi determináljuk magunkat ebbe az egy irányba, akkor nem fogunk tudni versenyt állni
kínaiakkal, vagy éppen másokkal. Nincs itt a világ másik része, de a Pogi erről mit gondol? Szerintem az volt a paradigma egy ilyen 40-50 évvel ezelőtt, amikor Kína nyitott a világ felé Deng Xiaoping alatt, hogy mi akkor Kínával együtt fogunk működni, és kereskedni fogunk, befektetünk oda, de a fő paradigma az volt, hogy Kína alapvetően beszállítója lesz a nyugati iparnak. Tehát, hogy ott fogják előállítani, ez az iPhone paradigma, hogy tervezve Kaliforniában, de gyártani Kínában fogják. És legnagyobb meglepetésünkre a kínaiak nem ezt akarták hosszú távon, hanem nagyon tudatosan azon dolgoztak, hogy saját márkáik legyenek, saját cégéik legyenek, és saját technológiáik legyenek, és egy csomó technológiában meglepték a nyugatot. Nem csak az autóiparban, ez ugyanúgy igaz, nemzetközi űrállomásuk van, 5. generációs mobil technológia, gyors vasúti rendszer, nagyon hosszan tudnám sorolni ezeket a technológiákat, és ezek közé, a technológiák közé fért be az autóipar is. Tehát, hogyha a német autóiparnak a terveit olvasta valaki 5-6 évvel ezelőtt, akkor a német autóipar azt gondolta, hogy majd ilyen szép 30 éves távlatban megtörténik a zöld átállás, és közben az történt, hogy az akkumulátor technológiában a nagyon-nagyon későn alapított CATL például már a iparági elemzők szerint egy 5-6 éves előnyt szerzett a többiekhez képest, és az autógyártóik is tulajdonképpen az van, amiről most beszélünk, hogy versenyképessé váltak ezekben a technológiákban. Tehát sima technológiai verseny, amiben kiderült, hogy a kínaiak nem olyanok, mint a harmadik világ nagy része, aki technológia adaptációból vagy importból fog fejlődni, hanem ők technológia előállítóvá váltak, és igen, ebben nagyon nagy része van annak is, hogy a kínai állam ezt aktívan támogatta, de én nem tudok mondani példát a második világháború után gazdasági felzárkózásra, ahol az államnak ne lett volna kulcs szerepe. De kicsit erről a versenyről beszéljünk, mert én bemegyek egy elektronikai boltba, ott van egymás mellett az amerikai iPhone, és mondjuk tételezzük, hogy amerikai, és mondjuk a kínai telefon, és tudok választani. De ha autót akarok venni ma Magyarországon, akkor ugyanez a versenyhelyzetem nincsen. Miért és hogy fog ez változni? Miért ne lenne? De miért nincsen ilyen versenyhelyzet? Tudok ugyanolyan kínai autót venni ma Magyarországon? Tudsz, hogyne. Gyakorlatilag 2 márka szinte teljes hálózattal rendelkezik ma is, és a többi meg jön. Tehát, hogy ez a helyzet, ez meg lesz. Ezek milyen autók, ezek a kínai autók? Jó. Az első hullámos kínai autók, azok nem feltétlenül válasszuk ketté, bocsánat, mielőtt elragadtatjuk magunkat. Van az akkumulátoros elektromos autós kérdéskör, ami ugye egy teljesen más gondolatvilág szerint épül föl értelemszerűen. Meg van a dömpingárú, belső égésű, olcsó autó, mind a kettőre van valami fajta példa az EU teljes területén belül. Egyébként nagyon sok márka jelen van az Európai Unióban, de ebből a nagyon sok márkából egy koncentrálódó és tisztuló piac után nagyjából egy olyan tucatnyi fog elemzők szerint megmaradni, ami kínai. És ezek a teljes spektrumon fognak játszani. Tehát a kifejezetten olcsó autótól az abszolút high-tech villanyautóig, az önvezetésnek a legmagasabb szintjéig bezárólag. Egyébként önvezetés kapcsán, vagy magasfokú vezetés támogató rendszerek kapcsán Kínának van egy hatalmas előnye. A városi struktúrájuk segíti azt ugyanúgy, ahogy az Egyesült Államokban, hogy ezeket a technológiákat könnyebben lehessen fejleszteni, mint Európában, és jelentősen megengedőbb egyébként a szabályozói környezet. Tehát, hogy mi ugye nagyon biztonságra megyünk, tehát nulla hiba lehetőséggel. Ez az a megengedés, az mit jelent? Sokkal éretlenebb fázisban ki tudod engedni szabad környezetbe, idézőjelbe. Még mindig nagyon kedvesek a jelzőid. Ezek az autók nem annyira biztonságosak, vagy nem annyira? A fejlesztésről beszélek most. Egyesült Államokban is, és Kínában is a megközelítése annak, ahogyan magasfokú vezetéstámogatással gondolkoznak a gyártók, vagy a technológiai cégek adott esetben, az lényegesen liberálisabb. Európában azt szabad csinálni, ami 100 000-szeresen ki van próbálva, nem lehet hiba fejlesztés közben úgy, hogy a közúton közlekedsz vele. Két lépéssel visszafogunk, de lehet, hogy 2 kontinenssel vissza fogunk lépni. Kellenek egyáltalán ezek az autók? Nem feltétlenül, vagy nem így. Tehát, hogy az, hogy Kína most miért, hogy egyáltalán miért tesszük fel ezt a kérdést, az szerintem oda vezethető vissza, hogy teljesen egyértelmű, hogy az a gazdasági berendezkedés, ami ugye az olcsó munkaerőre, a környezet abszolút kizsákmányolására, tehát az olcsó környezeti erőforrásokra épül, az ebben a játékban, hát
Kína most jobban áll. Mert ugye nálunk elindult az, hogy hát elkezdtünk gondolkozni azon, hogy hát jó, hát azért mégse kéne az embereket teljesen kizsákmányolni, mégiscsak oda kéne figyelni a környezetre, de hogy az alaplogikáját a gazdaságnak, az alapműködési elvét, hogy de még többet kell fogyasztani, még többet kell termelni, stb. Azt nem változtattuk meg ehhez. Tehát csodálkozunk, hogy Kína jobban játsza azt a játékot, amit mi kitaláltunk, de azóta már ugye egy kicsit így elidegenedtünk tőle, hogy hát igen, hát azért mégse kéne az embereket nyomorban tartani, mégse kellene a környezetet teljesen kipusztítani. Tehát, hogy ezen vagyunk most meglepődve, és hát ugye azt is látjuk, hogy ezt nem lehet tovább húzni. Tehát a klímakatasztrófa az itt van a nyakunkon, ez a legnagyobb problémája jelenleg az emberi civilizációnak. Ez szerintem teljesen egyértelmű. És az, hogy például az elektrifikáció nem fogja ezt a problémánkat megoldani, az teljesen egyértelmű abból, hogy hiába például tavaly 17%-kal nőtt a megújuló energiák mennyisége globálisan a világba, és még így is soha nem látott mértékben éltünk fel fosszilis energiákat. Tehát akkora az energiaéhség, hogy nem tudjuk a karbonkibocsátásunkat visszafogni. Tehát ez mit jelent? Azt jelenti, hogy az egész szerkezetet, az egész logikát, az egész rendszert kellene megváltoztatni. Ez egy autóvásárlótól mit igényel? Ami hát egy autóvásárlótól azt igényli, hogy ha lehet, akkor nagyon keveset használja az autókat. Lépjünk egyet vissza, milyen autót ha lehet lesz? Állampolgárként lépjen fel azért, hogy mondjuk azok a karbonsemlegesebb vagy karbonkedvezőbb megoldások, mint mondjuk a vasút, inkább annak a fejlesztése legyen. És hát nyilván az, amikor hozzáférésben gondolkodunk, és a mobilitás megújításában gondolkodunk, és nem tulajdonlásban gondolkozunk, amikor ugye 98%-ban általában áll az autónk, akkor nyilván az is egy rendszer szintű lépés. Hogy ne legyen autóm? Vagy legyen autóm, csak ne legyen az enyém? Igen, tehát hogy ha mobilitást szeretném, akkor mobilitást lehet úgy is biztosítani, hogy az autót nem feltétlenül tulajdonlom, és ezeket a rendszereket kellene elősegíteni, de hát nyilván addig, amíg függőségben vagyunk, hogy egyéni mobilitásunk legyen saját tulajdonnal, ami ugye nyilván a gazdaságnak a logikája, mert minél több autót kell eladni, addig mi egyénileg alig ha tudunk mit csinálni. Tehát kollektív szinten kellene. Én ezzel kellene. egyetértek alapvetően, csak azt gondolom, hogy a vasút is elektrifikáció. Tehát, hogy az a vasút, amit tényleg ki kéne építeni, mondjuk Magyarország erre egy jó példa, szinte bármi elérhető 2 órán belül, egy jó vasúti rendszerrel, ha lenne nekünk ilyen, akkor tényleg nem kellene autózzunk. De az a vasúti rendszer is árammal működne, tehát én azt gondolom, hogy bizony a zöld átmenetnek a kulcsa az elektrifikáció, akkor is, hogyha egyébként csökkentenénk a fosszilis felhasználásunkat, meg általában az energiaszükségletünket, amivel egyetértek, hogy szükség lenne rá, de egy nem növekedő stacionár gazdaság, az dominánsan elektromos gazdaság lenne, és óriási akkumulátor szükséglete lenne. Nem nagyon tudunk jelenleg más technológiát. Ez nem feltétlenül lítium-ion, most éppen a lítium-ion az a technológia, a jövőben ezek lehetnek másfajta technológiák, de hogy az még hosszú időn keresztül dominánsan, masszívan elektrifikált gazdaság lesz, én abban biztos vagyok. Miben jobb Kína? Nagyon tudatosan állami eszközökkel le tudta ezeket az átállásokat vezényelni. Nem egyértelmű a kép, mert közben egyébként például ugye a szénerőműveknek a mértékét is növelték, szóval bonyolult a helyzet, de az a távol-keleti fejlesztő állami modell, amit egyébként Kína alapvetően Japántól vett át, és mindenki Japántól, tehát az Japánban kezdődött a 19. század végén a Meiji restaurációval, ezt csinálta utána Tajvan, Szingapúr, és ebbe a modellbe állt be Kína. Ez egy sikeres modell industrializáció, iparosodás szempontjából, ez régen nehézipart jelentett, meg könnyűipart is egyébként, ma pedig akár egy zöld átállást is jelentett. Ebben jó Kína, és egyébként az Európai Uniónak is valami hasonlóban kéne gondolkodnia. Tehát nem abban kéne gondolkodni, hogy védővámokkal lassítjuk az emberiség egésze számára fontos zöld átmenetet. Tehát ez kicsit olyan, mintha itt most egy futóverseny lenne, és ahelyett, hogy én gyorsabban futnék, ehelyett elgáncsolnám az Alexandrát. Nem szép dolog, és nem jó senkinek, a versenynek se jó.
próbáljunk meg gyorsabban futni. Na, Gábor, van egy magyarázata a különbségre Európa és Kína között, azt illetően, hogy Kína hogyan zsákmányol ki különböző erőforrásokat. Van egy fejlesztő állami magyarázat. Szerinted mi a hátrány Európának ebben a versenyben? Azért érdekes az Zolival vitatkozni, vagy egy pódiumon lenni, mert évek óta az a megfigyelésem, hogy általában a problémát azt ugyanúgy látjuk, csak a megoldásban teljesen különbözik. Minden létező zsigerben minden elképzelésünk. Tehát én azt gondolom, hogy ha az a célunk továbbra is, hogy mondjuk az autóipart egy vezető technológiai iparágként megtartsuk Európában, lassan ugye az utolsó, amiben egyébként globálisan játékosok vagyunk, akkor az autóellenes hangokat egy kicsit érdemes lenne visszacsavarni. Akkor is, hogyha a kevesebb autózás alapvetően egy értelmes cél. Tehát itt mindig a mértékekről, meg az arányokról van szó. A jelenlegi helyzet az nagyjából azért úgy néz ki, hogy kaptunk egy megoldást az elektrifikáció kapcsán, egyet a sok közül, ezt a sapkát most fogjuk, és rá akarjuk kényszeríteni mindenre és mindenkire egy olyan időtávon belül, amit az európai ipar egyszerűen ebben a versenyben... Ez a 2035? Így van, ebben a versenyben nem fog tudni megnyerni. Tehát arra kényszerítjük az európai vállalatokat, hogy olyan technológiát használjanak 10 éven belül, aminek azért a fő komponensei, az árazása és az elérhetősége az Kína kezében van. Abban teljesen igaza van Zolinak, hogy ez egy hosszú távú építkezés volt Kína részéről, de azért, hogyha most visszamegyünk ide a 80-as évek derekára, amikor először nyitott a kínai piac, és beléphettek a nyugat-európai vagy éppen amerikai szereplők ebbe, akkor azért volt ott egy olyan történet, ami arról szólt, hogy 51%-ban kínainak kellett lennie a vállalat egyik felének, tehát a technológiai transfert azt villámsebességgel végig tudta csinálni Kína. Ha nem lett volna nyugati technológia, ma nem tartanának ott. Az európai autóipar innovációs képességét nem kéne leértékelni. Azt pontosan látjuk, hogy azok a dolgok, amikről itt szó volt, azok egyébként 20-30-40 évvel ezelőtt megvoltak az európai autóiparban. A kicsi autó, az alacsony fogyasztású autó, a teljes ciklusra vetített ökológiai lábnyomot figyelembe vevő autógyártás, minden megvolt. A piac kevésbé értékelte. És nálunk azért az a helyzet, hogy profitorientált az iparágunk, tehát azt nem tudjuk megtenni szabad piacgazdaságként, hogy évtizedeken át elvárjuk a saját iparunktól, hogy olyan gyártson, amivel nem lehet pénzt keresni. Jelenleg egy kicsit ez a helyzet, úgyhogy közben mindig oda tolunk némi kis csontot az EU-s pénzekből, meg a helyi országokra vetített szubvenciókból, hogy csináljátok tovább, azaz függjetek még jobban az államtól. Ez így nem fog működni, úgy, hogy közben Kínának egyébként rengeteg mindenben tényleg van előnye, tehát az elektromobilitásban van előnye, akkumulátor technológiában van előnye, önvezetés kapcsán van előnye, de ez az autózásnak egy szelete. Megint a meccset a bemelegítés közepén fogjuk abba hagyni, egy-egy hosszabb megszólalásra van idő, mielőtt a közönség megszólal. Nagyon nem értesz egyet a Gáborral. Úgy fogalmaztad, hogy az utolsó még értékes iparága, vagy valami ilyesmi. Tehát, hogy igen, és valószínűleg ezt is elveszítjük. Viszont én azt gondolom, hogy a kérdés az, hogy van-e Európának még olyan szellemi tőkéje, vagy olyan befolyása a világ alakulására, hogy például a gazdasági modellek megváltoztatásával egyszerűen megváltoztatja azokat a játékszabályokat, amik ugye amikben eddig hitt, és a saját iparágait is erre építette föl. Mert hogyha ez a szellemi ereje megvan még, akkor teljesen új gazdasági modellekkel, és nem erre a növekedés, állandó növekedésre és állandó fogyasztás serkentésre épülő gazdasági logikával egyszerre lehetne megmenteni a klímakérdést is, és egyébként valamiféle újabb előnyt kovácsolni ebből. Pogi, egy zárószintézis vagy konklúzió. Csak két mondat. Az egyik, hogy ha igaz az, amit mondasz, hogy megvoltak ennek az elemei Európában, tehát felsoroltad, hogy minden eleme megvolt, és úgy fogalmaztál, hogy a piac ezt nem értékelte, akkor szerintem az a konklúzió, hogy ezt piaci alapon nem lehet megcsinálni. Tehát ezért kell a fejlesztő állam, mert láthatólag ez piaci alapon magától nem működik. Ez az egyik, a másik meg, hogy semmi oka nem volt annak, hogy ezt ne Európa csinálja meg, de nem Európa csinálta meg. Én nem látom okát, hogy az európaiak ne tudnák összekapni magukat,
de ne vonjuk ki a felelősség alól magát az európai autóipart, amiről én azt gondolom, hogy elaludt. Tehát itt nem az van, hogy velük valami szörnyűség történt, hanem az, amit a kínaiak meg tudtak csinálni, az, hogy pont egy kínai cég vált világvezetővé akkumulátor technológiában, nincs annak oka, hogy ezt ne tehette volna meg egy európai cég is adott esetben, és azt gondolom, hogy akkor végig kell gondolni a piaci szereplőknek a működését. Nagyon-nagyon rövid záró körkérdésem, amit kinyitjunk. Európából hazajönnék egy picit. Az, ami magyar autóipar címén működik, az szerintetek a jövőben sikeres lesz, vagy pedig rossz lóra tettünk ezzel? Csak nagyon röviden. Az elektromobilitás vagy a fejlesztés része? Én azt gondolom, hogy középtávon ez abszolút működni fog. Rövid távon lesznek problémáink ezeknek a gyáraknak a kihasználtságával, ez elég világosan látszik, mert ugye az a lendület, az egy kicsit megtörni látszik, ami az elektromobilitásnak az elméletileg elképzelt terjedési sebessége lett volna. Magyar autóipar. Én azt gondolom, hogy ha azt folytatjuk, amit itt az elmúlt 30 évben csináltunk, hogy német cégeknek dominánsan az alacsony hozzáadott értékű összeszerelő üzeme voltunk, akkor az nem lesz sikeres, hogyha át tudunk állni arra, hogy itt a kínai, koreai, japán egyéb beruházásoknál magas hozzáadott értékű, akár technológiát együttfejlesztő részei legyünk a beszállítói láncnak, akkor sikeres lesz. Muszáj közbevágnom, mert ez van. Legközelebb beszéljük meg. Gondolom. Én szerintem teljesen zsákutcába vagyunk. Ezzel nem lettél meg. Ha bárkinek van kérdés, amit nagy örömmel veszünk, két oldalról megafont lehet igényelni ahhoz, hogy ezt közöljék itt velünk, úgyhogy bárki jelentkezik, akkor szívesen megadom. Itt például látok rögtön. Az lenne a kérdésem, hogy az amerikai autóiparról szó sem volt az egész beszélgetés során, hogy szerintetek teljesen elenyésző az többihez képest, van esély rá, hogy fejlődnek és felérnek az európai vagy kínai piac szintjére, mint például olyan márkák, mint a Tesla, ami Amerikában legnépszerűbb, de már hatással van Európára is, meg kínai piacra is egyre terjeszkedik. Erről mit gondoltak? Azt, hogy én öreg vagyok, abból látszik, hogy nekem a Fast and Furious jutott eszembe, és azok az autók, nem a Tesla. A klasszikus amerikai autóipar az inkább ilyen zsugolódó kurzuson van, hogyha az úgynevezett legacy carmaker vagy legacy brandeket nézzük, tehát a GM, Ford és társai inkább egy kicsit bezárkózó politikát folytatnak. Az Európában komoly amerikai jelenlét már nem annyira tapasztalható. Kínából eleve kisebb piaci részt tudtak kiasítani, és szorulnak ki. A Tesla pedig egy picit más történet, ami azért piaci alapon a korlátait a növekedésnek szerintem éppen most tapasztalja meg. Ezzel mind egyetértek, 100%-ban annyit tennék hozzá, hogy óriási kérdés, hogy a Tesla meg fogja azt lépni, amit Elon Musk ígért, nevezetesen, hogy a kis autók felé mozdul el. Ha ezt meglépi, akkor van esélye, de az eddigi track recordja alapján, amit Elon Musk ígér, annak a nagyobbik része nem szokott megvalósulni, úgyhogy én nem lennék optimista a Tesla helyében. További kérdések? Az autógyártás is Európában, hogy van egy jövője meg, hogy hogyan tudnánk utolérni Kínát. Hát hogy gondoljuk utolérni Kínát, vagy bárkit, ha önként és dalolva lemondunk az olcsó energiáról, és megvesszük 5-szörös áron mondjuk Amerikából azt az olajat vagy gázt, ha már itthon a hazai iparban, akár a magyar, akár az európai iparban, nyugat-európai iparban a legdrágább munkaerővel rendelkezünk ahhoz képest, hogy Kínába mentünk valamikor gyártatni, mert annyira olcsó volt. Így se támogatni nem tudjuk a piacot, hogy valamivel támogassuk az eladó autóknak az árát, sem pedig fejleszteni, hiszen már nincs pénz. Alexandra, szerintem erről az olcsó munkaerőről te tudnál beszélni, úgyhogy ezt mindenképpen tegyük meg. Meg hogy nekem az a kérdésem, hogy tényleg ebben a versenyben akarunk nyerni? Tehát hogy szerintem ez egy iszonyú nagy kérdés, hogy tényleg el akarjuk veszíteni azt, amit elértünk szociális ellátórendszerek terén, tudatosság terén, nem tudom, a szakszervezetiség terén, bár ez most egész Európában azért így eltűnni látszik, de hogy ezeknek a jogoknak az elvesztése, meg a környezettudatosság terén, ezeket tényleg le akarjuk építeni azért, hogy versenyképesek legyünk? Tehát Alexandra, pontosan erről szól az autóipar. Hát ennyire szociálisan biztosított munkahelyek több millió számban nincsenek más iparágban, egész Európában. És ezt számoljuk jelenleg föl. Az energiát akarom. Többek között azért, mert ilyen euró 10 milliárdos büntetéseket kell fizetni a saját autóiparunknak azért, mert belső égésű gyárt, mert erre van igény. Ez milyen büntetés? Ezt szerintem a közönség nem biztos, hogy tudja. 2025-ben életbe fog lépni a következő szén-dioxid limit. 95 gramban határozzák meg a flotta átlagot. Ezt pusztán belső égésűvel ugye nem lehet teljesíteni, tehát ez nagyjából azt jelenti, hogy az autógyáraknál
körülbelül minden negyedik autónak elektromosnak kéne lenni az eladásban. Azt látjuk, hogy ez piaci alapon jelenleg nem annyira teljesül. Az autógyárak jelenleg abban a dilemmában vannak, hogy vagy azt gyártják, amivel pénzt keresnek, de akkor elveszik tőlük azt a pénzt, amit megkeresnek, és befizetjük az EU-nak, amit aztán nem arra fordítunk, hogy adott esetben infrastruktúrát vagy ellátási láncot generáljunk magunknak, hanem az így megy be a közösbe. Vagy gyárt villanyautót, amivel veszteséget termel. Egyik sem jó megoldás. Én értem, hogy legyünk kisebbek, meg ne növekedjünk ennyit, meg ilyesmi. Én nekem erről mindig az jut eszembe, hogy a világ attól nem lesz szebb, hogy Európa elszegényedik. Tehát mi akkor tudunk aktív szereplői lenni a világ történéseinek, hogyha megvannak erre a financiális eszközeink, aminek az egyik alapvető támasza az európai autóipar. Most is. Azt kérem, hogy mindkettőre reagálj, mert örülök, hogy behozták az energiafüggőség kérdését is, a mivel töltjük az autót, mivel működik az ipar kérdését is, meg amit a Gábor mondott. Pont erre akartam reagálni, hogy kicsit dekonstruálnám a kérdezőnek a kérdését, mert ugye azt mondta, hogy önkéntes dalolva lemondtunk az olcsó energiáról. Hát, hogyha itt az orosz gázra gondol, egyrészt messze nem volt az olyan olcsó, mint aminek szokták állítani, sokkal drágább az. Másodszorban egyáltalán nem önkéntes dalolva mondtunk le arról, hanem azért, mert Putyin úgy döntött, hogy bevonul Ukrajnába és megszáll egy független országot. Harmadrészt pedig ez az egész az arra hajt minket, hogy minél hamarabb gyorsítsuk a zöld átmenetet. Tehát ha valaki megnézi például Németországban, ez felgyorsította a zöld átmenetet, minden ellenkező híreszteléssel ellentétben felgyorsította a zöld átmenetet. Nyilván ezek az átmeneti megoldások, Katar meg az amerikai LNG, ezek nem jó megoldások, de hosszabb távon nyilvánvalóan az a megoldás, hogy a saját decentralizált helyi zöld energiánkat termeljük meg, és állítsuk le az energia szükséglet növekedését. De hogyha jól értem, akkor a te elképzelésedben, most nagyon le fogom egyszerűsíteni, de elektromos autókkal közlekedünk, amelyeket megfelelő energiával tudunk tölteni. Nem, hosszabb távra, tehát középtávra már vasúttal közlekedünk, rövid távra, tehát 15 perces városokat csinálunk, ahol rövid távra mondjuk biciklivel közlekedünk, és hogyha fennmaradó kettő között van még valami fajta közlekedési szükségleteink, akkor mondjuk egy megosztott autóval közlekedünk. És azt az autót tudjuk tölteni. És azt az autót tudjuk tölteni decentralizált, zöld árammal. Gábor? Csak annyit tennék hozzá, hogy azért az ipartalanítást, ezt ne keverjük már össze a zöld átállás fogalmával. Hát az, hogy Németország ipara, az jelenleg most áll a kapituláció előtt. Tehát, hogy eltűnik a vegyipar, eltűnik az acélipar, és az autóipart addig csesztetik, amíg levegőt nem kap. És utána arról beszélünk, hogy a zöld átállás, hát az ipartalanítás. Ez a két dolog egyszerre történik. Micsoda? Az, hogy a zöld energia felhasználás nő Németországban, meg az is, amit mondasz, hogy az egyik a másiknak a következménye. Nem feltétlenül. Mondom még egyszer, semmi oka nem volt annak, hogy pont a német autóipar ne tudja megcsinálni a zöld átállást, csak Kína meg tudta csinálni. Ide jönnek termelni. Meg egész Közép-Kelet-Európában jönnek termelni, mert azért nem lehet ide termelni, mert a CATL a legversenyképesebb battericsináló, de miért nem egy német cég lett a legversenyképesebb batterigyártó? Ez nem arra, hogy ez terelés. Nem ezért jönnek ide. Azért jönnek ide, mert magasan képzett szakemberek vannak Magyarországon, jó infrastruktúra van Magyarországon. De azért jönnek ide, mert egyébként, hogyha importálnád a CATL akkumulátorokat Európába, akkor védővámokat kéne fizetni, és azokban a német autókba fogják beépíteni a Debrecenben készített CATL. Azzal tisztában vagy, hogy nem csak elektromos autót fognak csinálni? Ezzel tisztában vagyok, de... És hogy akkumulátorgyár se itt van egyedül. Miért kínai, meg Németországban is van például, de pontosan, tehát hogy miért kínai gyártót kell Németországban és Magyarországon felépíteni, mikor 10 évvel ezelőtt minden esélyük megvolt arra, hogy saját maguk bateriét, a saját maguk a német autógyárak létrehozzák. Mondatos válasz, aztán még egy kérdésre lesz időnk. Jó, én azért azt gondolom alapvetően, hogy azt majd nézzük meg, hogy középtávon ez mennyibe került Kínának, meg mennyibe került a németeknek. Mindent nézzünk meg hosszú. Egy kérdésre van még idő, ott látok. Lehet-e megoldás gazdasági és klíma szempontból is, hogyha az embereket a tömegközlekedés felé tereljük, amit elektrifikálunk, de mellette az autóipart hagyjuk úgymond élni, és a belső égésű autóiparra koncentrálni, ahol versenyképes? Rövid választ kérek. Én azt gondolom, hogy mind a kettőre kell koncentrálnunk. Tehát azt nem engedhetjük meg magunknak Európából, hogy csak a belső égésűre foglalkozzunk. Az biztosan téves. Tehát én is azt gondolom, hogy
az egyéni közlekedés, meg az egyéni autózás gerince az elektrifikáció lesz a következő időszakban. Ebben nincs vita közöttünk. Ennek különböző formái vannak, abban már lehet vita közöttünk, meg abban is, hogy a tömegközlekedés mekkora arányt képvisel, vagy mi mit tud helyettesíteni. Az állandó problémám az, hogy mindig egy megoldást szeretnénk keresztülverni mindenkin. Legyen szó a tömegközlekedésről, a biciklizésről, a carsharingről, a villanyautóról. Ezek egymást kiegészítő dolgok kellene, hogy legyenek, és mindegyikben kéne valamilyen versenyképes alternatívát nyújtani Európának. Akkor tudunk a világpiacon is egyébként valamit elérni, ezért ostobaság egyébként betiltani technológiákat, ezzel a saját autóimporunkat gyengítjük. Ezt nem most fogjuk megbeszélni, Alexandra, te vagy a másik széle ennek. Tehát, hogy tényleg azt kell megérteni, hogy nem állunk jól a zöld átállásba. Tehát azt, hogy a technológiák fogják megoldani, ilyen technológia, olyan technológia, amolyan technológia fogja megoldani bármiféle rendszer szintű változás nélkül a klímakérdést, az nem lehetséges. Tehát az már teljesen egyértelmű, hogy nem lehetséges. És innentől kezdve, hogy az elektromos, nem elektromos, ha nem lesz rendszer szintű változás a mobilitásban, és egyébként a gazdasági működésünkben, akkor a klímakérdést nem tudjuk megoldani, akármennyit buszozunk. Kíváncsi vagyok, hogy megváltozott az álláspontja az itt lévőnek, gondoltok-e más, mint korábban, úgyhogy azt kérem, hogy tegyük ki megint szavazásra a kérdést, és megint lehet szavazni, ugye továbbra is a kínai autóipar maga alá gyűri az európait, ez az állításunk, és azt kérdezném, hogy ki az, aki szerint igen, ez így lesz most. Köszi. És ki az, aki nem ért egyet az állítással most? Továbbra is optimista maradt a közönség, pedig mondatok mindenféle nagyon, nagyon szépen megfogalmazott apokaliptikus víziót, de nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Köves Alexandrának, Pogácsa Zoltánnak és Várkonyi Gábornak.